Sok szeretettel köszöntök mindenkit, és hát megszületett ez az előadás, és örülök és kívánom, hogy még sok ilyen folytatódjon ezzel a egészséggel, aki kezdett, ha jól értettem. És hát örülök, hogy ezen a májusi szép időben, itt az utolsó időszakban, akkor ez a nap kívánom, hogy jól töltődjön el mindannyiunk számára, és kívánom, hogy mindazt, amit mi összegyűjtöttünk önöknek, hogy én fogom nyitni, a Betty folytatja, a terapeuták megint folytatják, ez csak az egyik fele. A másik fele az, amit mindannyian, öreg karaul tanítóm, a Tokmat Tátos mondta, szitja jó fajtám, így említette mindannyiunkat, mert egy tőről fakadtunk mindannyian. És mindegy, hogy bár Kis-Magyarországról jöttem, de a Kárpát hazában mindannyiunknak együtt dobban a szíve, és az ősök tiszteletét nem szabad elveszíteni. Mert ha elveszítjük, akkor a gyermekeink jövőjét váltjuk apró pénzre, azt adjuk oda. Ezért mindannyiunknak, akiknek itt vagyunk, és akik csak lélekben lehetnek itt, kötelessége, hogy ahogy ők megőrizték, annak idején, bár a történelem tankönyvekben azt tanítják, hogy a honfoglalás volt, és mondanak egy évszámot, 890 valahányban, de a régiek tudják, hogy a Kárpát haza hasonlóan többi egyéb területekhez, például India, a mai Irak, a volt Sumir területe, mindig is volt a szkíta népek, és ezek a szkíta népek, ugye rokon népek, feszítő népeknek hívták őket. Tehát a múlt homályába vész az az ősi tudás, amit őrzünk. Őrzünk a jelképeinkkel, őrzünk a hagyományainkkal, a nyelvünkkel, mert a mi nyelvünkben az, hogy én most ide jöttem Zentára, jöhettem volna gyalog, lóháton, sétálva, bandukolva, csoszogva, az angol csak annyit tud, hogy go, megyünk. És sokkal ízesebben, szebben tudjuk kifejezni a gondolatainkat. Ez is egy hagyományunk, amit meg kell, hogy őrizzük. A lelkünkben, a népdalainkban, a szívünkben, mint ahogy az, hogy ha egy kicsit az egészségügyről beszélünk, az mondja, hogy szélütés. Az angol ezzel nem tud mit kezdeni. Sem a germán, sem a gal. A magyar tudja, bár latinul azt mondják, hogy stroke-ot kapott, agyvérzést kapott. Tehát megütötte a szél, megütötte a buta. Tehát a magyar nyelv képi kifejező eszközökkel bír, és ezt mindannyiunk nem az, aki magyarul beszél, hanem aki magyarul érez, magyarul tud, az érti ezt a nyelvezetet. Ezért én ebből szeretnék most egy csokrot átnyújtani önöknek, egy tavaszi csokrot, igaz, hogy eső esik odakint, de itt most mindannyiunk szíve együtt dobog, és ezt szeretném ugye átadni. Bár igaz, hogy az ősök nem használtak ilyen technikai eszközöket, mint mi, talán. De kevesen tudják, hogy mi nagyon sokat hozzátettünk ahhoz, hogy a világ technikailag itt fejlődjön, és hát a régi birodalmakból átörökítve ebből egy kicsit kiragadunk. Mit lehet most az ősök szellemiségéből a mai napon itt nekünk alkalmazni? Mindenki a saját maga családjának a helyén, a saját maga hagyományait őrizve, családjában, gyermekeinek átadva. Erről szólna az én előadásom. Ebben egy picit rövidebb lesz, mert másfél órát terveztünk, de igyekszünk akkor egy picit összehúzni. Bárha egy picit az ebédbe belenyúlunk, az nem olyan nagy probléma. A világ számtalan esetben olyan, hogy valamit látunk. És a világ nem csak olyan, ami ennek látszik, hanem más is lehet. Mert igazán jól csak a szívével lát az ember. A szemünk az becsaphat. A fülünk becsaphat. Az érzékelésünk becsaphat. Az orrunk is becsaphat, mint ahogy trenírozzák is ezt bizonyos nagy multi cégek, amikor látványra szép ételt tesznek oda a pultra, a háziasszony oda megy, megszagolja, és valamit érez.
Nem biztos, hogy olyan illatot, amit ő szeretne érezni, hanem valami más. Hogy az íz, lehet, hogy szép, kívánatos az az étel, de amikor beleharapunk, akkor érzünk valamit. És nem biztos, hogy az az íz köszön vissza, amit elvárnánk tőle. Tehát az érzékeinket be lehet csapni. De a hagyományainkat, amelyek ott vannak a zsigereinkben, azokat már nehezebb becsapni. Itt most egy példát szeretnék itt kivetíteni, hogy a szemünket hogyan lehet becsapni, vagy nem lehet becsapni. Hát mozognak-e? Vagy nem mozognak? Pedig oda ki van vetítve. És mégis halljuk, hogy mozog. Valaki azt mondja, hogy nem tudja. Egy őszinte ember. Valaki azt mondja, hogy amit lát. Hiszem, ha látom. Vagy ezek. Mozognak vagy sem? Kérdezni. Vannak-e hagyományaink vagy sem? Ugye 1867 óta módszeresen a hagyományainkat nyírválják. És a gyökereinket módszeresen ugye veszik el. A finnek már bevallották. Szimpátia van. Rokonság semmi. Nálunk még tavaly Kis-Magyarország kormánya finn-magyar nyelvrokonságról tartott konferenciát. Itt tartunk. Ne odafentről várjuk, hanem mi a lelkünkben tudjuk ezeket a hagyományokat megőrizni. Visszatérve a képekre, nem mozognak, ez mindössze azt használja fel, hogy az illúzió a világ nagy része, ami körülöttünk van, és a szemünk, ugye vannak, ugye most kicsikét anatómiailag csapok, meg pálcika látásról beszélünk, és hogy a szemünk fárad, a perifériás látás úgy tűnik, mintha mozogna. De egyikképp sem mozog. De mégis úgy tűnik, hogy mozognak ezek az ábrák itt ebből a szempontból. A világ poláris. Két pólusa van. Nincsen rózsatövés nélkül. Nincsen hús szubák nélkül. Tehát minden dolognak van egy jó, meg egy kevésbé jó oldal. Annak is, hogy most esik az eső, jól megászunk. Idefele jönnek. De a gazdák viszont törülnek, mert ez egy jó májusi eső, aranyat ér. Legalábbis így mondják. Nyilván a kirándulóknak ez nem kell. De most mi az igazság? Hol van az igazság? Az igazságot keressük mindannyian, és én is így kerestem az igazságot, amikor ugye 7 éves koromban történt az életemben olyan dolog, amit nem értettem, hogy zajlik a világ, és utána, hogy felnövekedtem, mihez tudtam nyúlni, próbáltam keresni. Kutatni, hogy önök is keresnek és kutatnak időnként kérdéseket. Ezeket a kérdéseket ugye a kényelmes emberek megmondják. Mennyire ide, oda. Aztán belenyugszik. Vagy igaz, vagy nem. A nem kényelmes ember utána megy. Most én is inkább az utóbbi vagyok, utána mentem sok helyre. Így ugye bár Zentán még nem jártam, de a felvidéket, Erdélyi országban ott jártam, Ukrajna, Szlovákia, a lengyel-magyar határ környékén, és találtunk bizonyos nyomokat, írásokat. És hát volt szerencsém ugye megismerkedni az öreg faraon Tokmatátussal, aki őrző volt, és a családfáját 642-ig tudták hivatalosan visszavezetni. Nem ő, hanem mások. És ő nagyon sok kincset rejtett az ő hagyományaiban, tehát őtől is van sok minden, ami majd itt elhangzik, illetve lehet látni. A természetes életmódot, mert ugye egészséges életmód, alternatív gyógymódot, alternatív, valami másságát jelent. Na de most mi a más? Én másabb vagyok, mert így öltözök. Önök megint mások, mert lehet, hogy másképp ejtenek bizonyos szavakat. No persze, mivel Hencidán születtem, nekem is van egy jó íz és bihari tájszólásom. Amikor Budapestre felkerültem, akkor mondták már messziről, na te nem pesti vagy. Hát mondom, nem is, de nem is akarok az lenni. Mert azt, amikor köszöntem ugye mindenkinek, ifjú kollégista koron kezitsókolom, utcán kezitsókolom, elesett egy ember, oda mentem, fölsegítettem. No de hát nem így működik ott a pesti világ, a pesti emberek, úgy is mondják, pestis figákok egy picikét már eltávolodtak, de valahol még ezt őrizzük, ezeket a hagyományokat. Tehát az egészséges életmód régebb volt, most akkor tegyük egy kicsit rendszerbe ezeket a fogalmakat. Ugye van az a világszervezet, amit oda van írva, azt mondja, hogy testi, lelki, szociális jólét egysége
A holisztikus rendszer, amit a régi hagyományaink pedig azt mondták, hogy az ember hármas egység, hármas melegítő. A hármasság az sok helyről visszaköszön a mi életünkben. Ilyen hármasság az Atya, Fiú, Szentlélek, vagy pedig a felépítő, fenntartó és pusztító istenségek, vagy lebontó istenségek, mert ugye igaz, hogy mi ugye a Géza és István után a kereszténységet ugye magunkra vettük, a nyugat-római kereszténységet. De előtte is mi már keresztények voltunk, napkeresztények voltunk, hogy a bizánci keresztségben megvoltunk, meg mi mindig is ugye hívők vagy egyebek voltunk, legalábbis a régi idők szerint, és azt mondják, hogy az ember van egy testi, van egy érzelmi állapotait visszatükröző lelki, meg szellemi állapotaink. És ennek kellene valahogy egy egységben, harmóniában ugye meglenni. Na most a mai ember azért tesz arról, hogy ez ne így legyen. Művészi tőkére fejlesztették ezt, és azt mondják, hogy amit hozunk ki, örököltem apámtól, anyámtól bizonyos dolgokat, meg mindannyian örököltünk. Most ezeket az energiákat valamilyen szinten azt mondjuk, hogy genetikai, biológiai adottság, betegségre való hajlam. Igen, létezik. De nem biztos, hogy akinek megvan a hajlama, az le is betegszik. Tehát ha vennék az egészség tortáját, egy nagy-nagy tortának, 100%-nak, ezeket szeletekre lehetne vágni, szeletelni. Most ezeket a szeleteket, amikor megnézzük, akkor ez a hozott dolgok, hogy apámtól, anyámtól és heted ízig nagyapáimtól, nagyanyáimtól ugye megkaptam. Például dél-nagyapámnak volt kék szeme, mint nekem. Apám barna-fekete, anyám is. Apám Lajos. Hoznak engem haza a kórházból. Te Lajos, hát ez a gyerek, a tiéd? Hát kék szeme van neki. Hát mert az anyai ágon kék szemű volt nagyapám, és én ráütöttem ebből a szempontból. Mondjuk őt ugye értett különböző népi gyógymódokhoz, ami úgy bízom benne, hogy majd öröklődik az én vérvonalaton is tovább. Tehát heted íziglen ez visszaköszönhet. Tehát elképzelhető, hogy egy régebbi betegség, vagy ami most jelenik meg, úgy mondják ezt ilyen nyugatiasan és ilyen művel, de hogy transgenerációs, transmissziós minta, tehát az ősökben lévő különböző kódok, különböző hegek, lelki hegek, fizikai hegek, ezek bennem az utódokban megjelenhet. Heted íziglen visszamenőleg. Tehát igazán egy terápián úgy ajánlott végezni, hogy ezeket az adottságokat tiszteletben ajánlott tartani. A másik a környezeti hatások. A nagyvárosi létben tesznek róla, hogy a levegőszennyezés, a víz, a földek vegyszerezése és egyebek. Tehát nem mindegy, hogy ki hol él. Amikor Budapesten vagyok, akkor mindig rám egy bizonyos fajta allergia. Most is jön egy picikét ki belőle. A villamos éppen csak csenget egy picit a Terészkörúton. Na de én aludni ott nem tudok. A pesti, aki ott született, annak már teljesen tudja, mert ő neki a mintázata már másabb. Tehát a környezeti hatás az is befolyásol engem. Akár tetszik, akár nem. A másik az egészségügyi ellátás. Hát itt, hogy Zentán milyen az egészségügyi ellátás, majd beszámol a kedves kollégina, a kollega, aki a egészségháznak a vezetője. Hát Kis-Magyarországon, hát akinek még nem volt, lehet saját élménye, hogy éppen milyen. Hát vannak tennivalók, nagyon jó orvosaink, nagyon jó ápolóink vannak. Például a gyógynövényekből ugye Európában tudomásunk szerint ugye 1500-as évek derekán mi alkottuk meg Pápai Párizs Ferencnek a gyógynövényes könyve, nálunk jelent meg először nyomtatásban, a germánoknál, galloknál még nem volt, a keltáknál sem nagyon. És hagyományaink voltak, vannak, és bízunk benne, hogy lesznek is, mert ez rajtunk múlik. Tehát az egészségügyi ellátásnak vannak tennivalói, és hát amit ma itt egészségügyi ellátásnak mondunk a nyugati orvostudomány által a képalkotó eljárásokkal, a sebészi eljárásokkal, szűrővizsgálatokkal, oltásokkal és egyebekkel, ez a föld lakosságának körülbelül, hát talán 1/3, ha el tudják látni. Ebből a 7,5 milliárd emberből. A többit, amit ma azt mondunk, hogy integratív orvoslás, alternatív terápiák, Ázsia nagy része, Afrika nagy része, Dél-Amerika nagy része,
ezeket, amit még, amikor én is kezdtem a 80-as évek derekán, akkor kuruzslás, sarlatánság és egyebekkel tudták őket ellátni. Tehát ez volt ezek a vintúz, nem tudom, ismerik ezt a kifejezést, ugye felvidéken, a köpölyözésnek mondják, ezt már biztosan ismerik. A gyógynövényeket és egyebeket, ezt már bizonyára ismerik. Tehát ez az egészségügyi ellátásunk, hát tart ott, ahol tart, halad arra, amerre halad, de az életmód az, ami bennünket úgymond emel és tart, hogy ki hogyan éli az életét, hogyan viszonyul az életében, ezek ettől függenek, és a tudatosság, illetve az egész természetgyógyászat arról szól, hogy hogyan lehet az életmódunkat úgy megvalósítani, hogy ez ne legyen, és amikor Pestre megyek, akkor ez a különböző történetek ne jöjjenek ki bennünk. Az egyik az, hogy mindannyian születünk egy belső öngyógyító erővel. Ez a belső öngyógyító erő egy mindannyiunkban ott van, lélekerő, életerőnek is lehet mondani, és valamilyen szinten ezt kell felébreszgetni. Vagy sikerül majdnem. Kinek hol. Érdekelté is kellene tenni. Mert sajnos odáig eljutottunk, hogy a betegségekhez bizonyos érdekek is hozzáfűződnek. Gondoljunk csak arra, hogy akkor kapunk úgymond figyelmet, akkor kaphatunk úgymond egy kis odafigyelést, vagy társadalmilag akkor a táppénz, ugye el tudunk menni. Ugye régebben a családorvosnak jön a szület, állnak kell, és kiírta a táppénzre. Legalábbis mifelénk így történt, nem tudom, Zentán lehet, hogy nem így történt. Vagy a gyerek valami miatt nem akart részt venni, akkor krétát evett, ami lázat csinált, vagy bármit, és akkor hát produkált egy lázat annyi időre. Tehát érdekelté kellene tenni a gyógyulásában a betegeket, és hát a megelőzés az valahol ott kellene kezdeni az édesanyja pocakjában, mikor még pocak lakó a leendő teremtmény, leendő emberke, valahol ott kellene, hogy kezdődjön a megelőzés, a prevenció. Hát itt elég nagy tennivalóink vannak, tehát anyukáknak, leendő apukáknak kellene a megelőzést elkezdeni. Utána ez később folytatódni kellene az óvodában, az iskolában, és később egész életünk folyamán kellene, hogy folytatódjon. Ebben is van még mit tennünk, van tennivalónk, illetve aki már lebetegedett, és az, hogy egy picikét újra ne essen vissza, az viszont a helyreállítási funkcióba kellene, hogy kerüljön. Tehát rehabilitálni orvosi nyelven, és ezeket mindet úgy kellene, hogy lehetőleg minél kevesebb mellékhatása legyen. Most abszolút mellékhatásról nem nagyon lehet beszélni, de ha túl adagolok egy gyógynövényes teát, hát akkor itt lehet, hogy a mosdó ugye kevés lenne ennyi embernek, ha túl adagolunk valamit, vagy éppenséggel ugye túl leszem magamat, hogy túlsózok, de ha nem sózok, az legalább annyira. Tehát van most ugye divat, ez a lógusítás vagy savasodás, sózzunk, ne sózzunk, milyen sót tegyünk, tej, életerő, egészség, meg egyebek, tehát vannak ilyen szlogenek, no de a mai tej nem az a tej, aminek kellene, hogy legyen. Bátyám tejipari szakmérnök, én vegyipariban végeztem az egyik szakmám, illetve hivatásom. Tehát nem kimondottan a tejjel lenne a gond. A mostani tejjel van a gond, amit úgy mondanak a mai állattenyésztők, hogy koncentrációs táborban nevelt állatoknak a húsát, tejét fogyasztjuk, és emiatt olyan, amilyen. És hát van egy olyan, hogy önmagunkért és az emberiségért érzett felelősségvállalás, hogy aki ezzel foglalkozik, az lehetőleg úgy válassza meg, hogy amivel mos, ne szennyezzük a környezetet, mosószóda, mosódió. Ugye szappant, itt Zentán, és úgy tudom, hagyománya volt, ezt már kiderítettem, hogy szappant főztek, állatokat tartottak, és a nagyon avasszalonnál, vagy a birka, vagy a marha, vagy egyebeknek a fagyúját ugye leszették, és abból készítik a szappant, mindenkinek megírt a higiénikus házi rendszere otthon, és akkor így tudtuk tovább menni. Ezt ma ugyanúgy meg lehet csinálni, vagy hogy hogyan táplálkozunk, hogyan eszünk, illetve hogy hogyan, mennyi teret veszünk el a természettől így ebből a szempontból. Egy picit utalok vissza a Hun-Han orvoslásra, ugye a Han dinasztiáról biztosan tetszettek már hallani, a Hun dinasztiáról is biztosan hallottak már, hogy a székely országban azt mondják, hogy a hunoknak a leszármazottai tulajdonképpen, tehát Csaba-Királyfi után ott maradtak. Ez csak egy pici rövid történelem, mert valamilyen szinten, amit ma természetgyógyászatok mondanak, tegnap volt itt egy riporter, kedves hölgy, és mondta, hogy
Hát a akupunktúra, mondom, az is az. A csontkovácsolás, az is az. A különböző zene, hangterápia, az is az. Na de most azt mondják, hogy Távol-Keleten van. Ott maradt ment, ott maradt fent a legtovább, a Távol-Keleten. De ha belegondolunk, akár még 100 éve, vagy 200 éve, még Magyarországon még 1400-as években boszorkányperek zajlottak. Vagy annak idején a régi tudó embereket, amiket mi tátosoknak hívtunk, ismerték a gyógynövényeket, ismerték a test titkait, ismerték a természet titkait, hát tűzzel, vassal ugye kiirtották őket, több ezer vagy 10 000 ember pusztítottak el. Tehát nálunk ez nem maradt fenn. Szent Inkvizíciónak hála, vagy nem hála. Odakint, ahol annyira nem tette be a lábát a nyugat, ezek megmaradtak. De ez nem kínai, ez nem keleti. Ez az egyetemes emberi tudás részét adja. És minden nemzet hozzátette a magáét. Tehát mi is hozzátettük. Itt csak egy rövid rendszer, hogy például a Huang Ti Átka, Lőrinc László írt egy ilyen könyvet, nem tudom, olvasták-e néhányan, Lőrinc László, Leslie Lawrence. Volt egy ilyen könyvet, amit írt. Ő ugye mongolista volt, és annak idején az RT végzett és elkezdte. Tehát volt a Huang Ti, mi legendás sárga császár. Ez a legendás sárga császár, azért hívták sárga császárnak, mert kis sárgák persze, de a sárga folyónak a keleti kanyarulatában élt, és onnan központosította az akkori Kína rendszerét. Ezért hívták sárga császárnak. Őneki voltak belgyógyászati tankönyvei, amit a nyugat ismer, hogy a sárga császár belgyógyászati tankönyve, mint olyan. Egyébként a sárga császár a Huang, a Xia nemzetséghez tartozott, hun, fekete hunok, fehér hunok, biztosan hallottak ezekről a kifejezésekről. És a Huang-Xia nemzetség, ugye van egy domináns gén, az ma a Kína lakosságának körülbelül 90%-át adja valamilyen szinten. És majd menjünk majd tovább, például a kovács, a tárkány, lehet, hogy ismerős ez a szó, hogy a tárkány, tárkán, mítikus kovács, ugye ez nem csak az, aki a lovat patkol, meg aki a kerékre az abroncsot ráfeszíti, hanem az valamilyen más egyéb átalakító tevékenységet is végez. Például, hogy az ösztön emberből, aki föld, ugye földből, hamuból lettünk, fával, széllel, tűzzel, fémet, vagyis tudatot alakít. Tehát itt a régi időben azt mondták, hogy a fémet alakít, az én tudatomat ugye átnevelte jópám meg tanítóim időnként vonarzóval, pálcával, időnként meg jó szóval, amikor ugye lázadoztam. Na most ő a gyógyító mágusnak a rendszere, ami egy picikét ugye visszamegyünk, nálunk is magyaroknál megvan. Ez csak egy rövid történelem, hogy a 24 hun törzs szövetség volt, 24 hun törzs, annak egy része volt a Huang-Xia nemzetség. Tehát sokkal több rokonságunk van például a Kaukázus környékén, a kirgizek, a grúzok, a osztjákok, a ujgurok, egyebek, és például meg kell említeni Tatrangi Dávidot. Annak idején a 80-as években, a Pekingi Múzeumban volt, hát akkor még ugye Vöröskén a Varsói Szerződés, KGST voltak, és Tatrangi Dávid egy kutató volt. És találta Tongban Csenbe, ez Shanxi tartományban, észak-keleti tartományban egy olyan régi sivatag által betemetett városrészt, ahol furcsa írásokat láttak. Tatrangi Dávid nyelvész volt. Azt mondja, hát ez nem hágani. Tehát ez a kínai írás. Nem is kancsi, nem is mandarin. Hát micsoda ez? És a Dávid odament, és szépen elolvasta rohásírást. Olvasott el. Most amikor ezt publikálta 85-ben, nagyon rövid alatt megszabadították a egyetemi katedrájától, elvették munkáját, megfosztották mindenétől, mert ezt nem volt szabad akkor arról beszélni. Tehát, hogy csak egy picit az őseink útjába járunk egy picikét. Vagy ha megyünk egy picikét még korábbra, annak innen az ötzi embert az Alpokban találtak egy mumifikálódott, megfagyott tetemet. Annak a rendszerében is találtak
a testén különböző kis vonalkákat. Ezek a vonalkák ott vannak, ahol a Kínában ma megmaradt, vagy keleten megmaradt különböző akupunktúrás pontoknak a területén. Tehát, hogy egy picit, itt ez megvolt Európában is, hiszen az Alpok az nem a Himalája csoportjához tartozik, így ebből a szempontból. A másik, ki tanult kitől? Ugye ezek kérdések. Sima Csian, megint csak nem hallottunk Kis-Magyarországon róla, érdekes módon Kína 80%-ának gimnáziumnak Petőfi Sándor érettségi tétel. A Kodály módszert minden középiskolában oktatják. Japánban is, voltam Japánban. Nem csak zenei középiskolában. Normál középiskolában oktatják ezeket. Na most Sima Csian egy elismert több nemzedékre visszamenőleg egy kínai család sarja történész volt, archeológus, régész történész. Ők feldolgozták a családjaik, időszámításunk előtt 90-ben fejezte be azt a művet, akkori, addigi Kína történelmét, a Shiji 130 kötetes nagy művet kell elképzelni, és ebből 30 kötet van szentelve akikkel Kínában kapcsolatba kerültek jelentős népeknek. Így a magyaroknak, így a hunoknak, az ujguroknak, és lehet folytatni a sor. A Kínai-Magyar Baráti Társaság jóvoltából ez a könyv tükörfordításban lehet ma már kapni ilyen szűk körökben, és abban ezek le vannak szépen írva. Meg kell említeni egy másik jó héber testvérünket, Arthur Koestlert. Írt egy könyvet, a 13. törzs. Ugye nem tudom, tudják-e már, hogy Kis-Magyarországon, akkor voltak most a választások, már rovásírással alá lehetett írni a nevünket. Jöttetek többen ugye Kis-Magyarországon. Tehát a brüsszeli szabványügyi hivatal elfogadta, mint önálló írásbeliséget a rovásírás, mint olyan. Az Arthur Koestler, hogy ezt írta, ezt feszegette, hogy annak innen a Kaukázus környékén a kazárbirodalom, hogy ott is volt egy ilyen jellegű terület, és ott is a rovás íráshoz hasonló írásszerűkkel írta. Ezt ugye publikálta, hát ugye bizonyos dolgokat nem lehet leírni, sajnos őt is történt vele, ami történt. Szarvasi tűtartó lemez. Hallottunk-e róla? Az van ráírva, hogy öngör démon, ellen íme ej vas, tű szúródjon a démonba, tű szóri bök varj, egy ki, szétfejtesz, egybe őt lesz, öngör ne egyen meg engemet, üzd emészd őt, én Istenem. Ez van ráírva. Ugye a betegség, az azt jelenti, hogy a nyavaja törje ki, a démon vigye el. Tehát démonokkal a misztikus világkép, ami akkor még volt, hogy a betegséget ilyen démonűző szertartásának a rendszerében alkalmazták. Ezek tulajdonképpen, amit egy szarvason megtaláltak, ez egy tűtartó lemez, hát Kínából ugye ide jöttek valahogyan, és annak idején ott hagyták még a honfoglalás előtti, amikor azt mondták, hogy avantbirodalom volt itt. Ide jöttek majd Kínából, és itt maradt ez a szarvasi tűtartó lemez. Na most egy picit megint utalunk vissza, mégis vissza kell utalni, mert valahol ott jobban ismerik a történelmünket, mint itt Kis-Magyarországon, és azt mondják, hogy a yin az a földi, a föld anya. Sehol nem mondják azt, hogy föld apa. Tehát föld anyácskának mondják, ezt onnan átvéve, ugye yin minőségnek, energiának mondják ezeket, és a yang minőség azt mondja, ami kisugároz. Én most ugye elmondom, amit mondanak, én vagyok a yang, mondok, és ha lehet tegeződni, nekem azt mondták Szentán, hogy lehet, akkor ti vagytok a jénben, befogadjátok. Utána innen elmentek, elmondjátok a családjaitoknak, ti lesztek a yang, mert kiáradtok. Volt itt egy előadó Debrecenből egy maskarába, és mindenfélét összehordott, hetet, halat, és mi ófalat. Akkor ti lesztek a yangok, vagy pedig azt mondjátok, hogy lehet, hogy mondott valamit, utána olvasok, és el kell majd gondolkodnom rajta. Lehet, hogy ilyen is lesz majd közöttetek. Tehát itt most ugye több terapeuta is van, ugye akik feliratkoztatok megtapasztalni a terápiákat, be akarjátok fogadni ezeket a terápiákat. Ti vagytok a yin minőség, az anyai minőség. A terapeuta itt jöttek sok helyről, nem is tudom hány, 20-30 terapeuta,
az lesz a kiáradó, mert az ő tanult tudás alapján segít mindenkinek megtapasztalni azt, amit ő megszeret. Tehát a yin-yang, ugye a dualitás, mint olyan, a párosság, mint olyan megjelenik. Meg lehet beszélni a hármasságot is, amire az előbb utaltam, Atyafiú Szentlélek ugye a keresztényi kultúrkör, vagy a felépítő, fenntartó és lebontó minőségek, amíg a Vedanta filozófia ugyanúgy megvan Indiában, az Ágyurvéda rendszerében. Ugye azt mondjuk, hogy a makrokozmosz az égbolt, a kupola, az ugye a yang minőség. A yin az a föld. Én része vagyok a yangnak, az én yinem. És visszatükrözi. Tehát az, hogy például Japánban, amikor voltam kint, ugye lehetett látni, hogy a kertészeknek vannak ilyen orimátkoznak, tehát olyan helyi szertartás helyé. Tehát a gyümölcsösben valamilyen kártevő megjelenik, akkor áldozatot mutat be a japán paraszt, imádkozik, és kérdeztem, hogy mit csinál. A Zoltán, ez úgy működik, hogy a levéltetőnek felveszik a kollektív tudattalanjával a kapcsolatot. Elbeszélgetnek. Tehát hazamegy, és a levéltetők letakarodnak a gyümölcsösről. És így néztem rá. Ez 2000-ben volt, amikor én először voltam. De nagyon komolynak tűnt, ahogy mondtam. Utána kezdtem olvasni, ezt annak én feljegyezték magyar szentekről is annak idején, vagy nem is olyan régen, ugye San Giovanni Rotondóban és Szent Pio, hogyha lehet hallottak már róla, őról is feljegyeztek ilyen hasonlókat. Tehát nem tudjuk. Egy az, ami biztos. Fölöttünk az ég. Alattunk a föld. Egy tudás, ami biztos. Bennünk a létre. Tehát, hogy mi ezt hogyan kötjük össze, ez tőlünk függ. Elfogadjuk-e, vagy megtapasztaljuk-e, tehát ezek mind ettől függenek. A betegségeket, ha már itt megyünk ugye a gyógyászati fesztivál, azt mondjuk, hogy a betegség a lélek üzenete. De azt is mondták régen, hogy a betegségnek két fő oka van. Az egyik fő oka a tudatlanság. Mert nem tudjuk, hogy például a ciberét, meg a zsendicét ne együk együtt. A cibere egy ilyen szilvából, pötyölkéből készített, mifelénk így mondják, egy ilyen savanyúleves, édes savanyúleves, cibere, lehet, hogy ez a vidéken nincsen. A zsendice, amikor kis borja van a tehénnek, és akkor az előtejből beoltják, és egy olyan tejsavó túró keveréke. Na most, ha összekeveri valaki a savanyú szilva lét, meg esetleg ezt a teljes cukros lét, hát annak van egy eredménye. Aki tudatlan, az megtapasztalja. Annak idején én diák koromban, kollégista koromban, ugye én fogadásban ittam 1 liter mustot, 1 liter tejet együtt. Egymás után. Nem volt gond, mert ők nem tudták, hogy előtte jó kis apám szilva pálánkájával megvetettem az ágyat. És akkor ezzel szétszedték ezeket a dolgokat. Kibírtam majdnem 2 óráig, úgyhogy nem kellett kimennem. Utána is keresett. Tehát azt jelenti, hogy ez a tudatlanság. A másik az emberi lustaság, vagy gyarlóság. Mert tudjuk azért, hogy mit kellene enni, hogyan kellene enni, mozognunk kellene, szappannal kellene. De mégis kényelmes az emberfia, lánya. És ez az emberi gyarlóság, ez is egy betegségnek az üzenetét lehetne mondani. Na most, ha visszanyúlunk a régiekhez, azt mondjuk, és most itt már egy picit a realitások talaján mozogva, vannak külső okok, belső okok és vegyes okok a betegségek okai között. A külső okok itt megjelennek ugye a klimatikus tényezők, ugye a szél. Széltől is óvjuk a gyereket. Pneumatan, széltől, ipoi ardol gyűjtése például. A hideg, hogy itt is néztem, hogy ugye miben ez a fából kifaragott fapapucs, hogy hívják? Klompa. Az. Na, mifelénk ugye nem nagyon van ilyen, meg fusszek ugye gyakran szokni, tehát bocskaorba, vagy csizmába, vagy egyébben jártak. Ugye a hideg, a nedvesség, ez a minden csontjainkig behatoló nedvesség, forróság, szárazság, hőség. Ezek klimatikus tényezők, de mindegyik megvan, ezek átvitt értelme is. Mert a forróság, amikor meglátja, mindannyian voltunk szerelmesek, igaz? Aki nem, annak kívánom, hogy legyen. Előbb bennünket a forróság.
leizzadunk, elpirosodunk. Nem kell, hogy 40 fok legyen odakint. Lesz idebent. Jó? Vagy lefagy, megfagy a levegő. Ugye jártam olyan jó kedvűen mentem oda egy családhoz, éppen akkor kaptak egy rossz hírt. Én belentem, hogy képzeljétek, felvettek az egyetemre. Keresztapályhoz. Meg van fagyva a levegő. Olyan rosszul éreztem magam újra. Tehát én is megfagytam, pedig ugye amikor tudtam meg a felvétel eredményeit, hogy május végén, június elején tudjuk meg. Tehát van 30 fok már. Tehát megfagyott a levegő. Tehát mindegyiknek van egy ilyen átvitt értelme, és a külső és a belső rendszernek is. Tehát ezek mind-mind egy-egy megbetegítő tényező. Ugyanúgy, hogy valaki túl cserevész, száraz. Fiam, nincs ennek se íze, se bűze. Menyecskére is mondták mifelé, hát ez olyan ványak menyecske. Ez nem tüzes menyecske. Van olyan, nézd meg azt, nézd meg az anyját, vedd el a lányát. Nézd meg, milyen tűzről pattan menyecske. Ugye mondja a szép magyar nyelv. Tehát a tüzes menyecske, az azt is jelenti, no lehet, hogy szép piros pozsgású máskában van éppen, a menyecske ruházatában, de az is lehet, hogy tüzes a menyecske, ég a kezelett a munka. Tehát ezeket mindig így átvitt értelemben is kell ezeket szemlélni. A másik, ugye a belül támadó érzelmek. Ilyen például, hogy örömében meghasadt a szívem, vagy megszakadt a szívem. Tehát ezeket is lehet mondani. Vagy a dühösség állapotának, amikor mondjuk, vagy a sok gond, vagy aggódás, vagy szomorúság lehetne folytatni. Tehát ezek az érzelmek, ezek mind-mind befolyásolják ezt az állapotot, ami éppen közöttünk is van. Hát ezért tesznek is, hogy ezek meglegyenek, ezek az állapotok. És hát oda mondják, hogy az energia fel meg leszáll. Ugye van, amikor az én tudatom volt olyan, hogy leszállt valahova lefelé. Tehát innen a fejemből, pedig itt lenne a helye. És meg sem tudtam szólalni, amikor valami olyasmit kérdeztek tőlem a vizsgán. És van olyan, amikor valaki ugye nagyon bátor lesz, az energia úgy felszáll a fejébe, pedig jobb lenne, ha lent maradna. Például tegnap estét megkínáltak volna a gazdaasszonyék, ugye jó itteni helyi szilvapálinkával. Ugye mifelénk ezt úgy mondják, hogy a szilvapálinkának vannak különböző kategóriák. Ugye az első, ugye a nyuszika. Amikor olyan nézeget és mosolyog, kedvesen. A második fázis az oroszlán, amikor bátor lesz. Ugye mifelénk ott Hajdúságban, Bihar vármegyében, a régi kocsmákban az asztalok, hát nem ilyenek voltak, hanem úgy lefogatott asztalok voltak. A pultnak volt egy ilyen fából egy ilyen kis védőrendszere, mert ha a legényekben túl sok oroszlán bújt, akkor a legények ugye felkapták egymást meg a berezezést, és akkor arrébb lódították, tették őket. Ez az oroszlán kategóriája. Utána a legényekből már lehet ugye a disznó kategóriája, amikor már nem tud uralkodni magán, és akkor már valahol ide száll le, és akkor elindul. Tehát az érzelmeknek különböző széles skáláját lehet ugye megélni, bár gondolom Zentán is van időnként pálinka, mifelé pálinkának mondják, itt meg pálinkának ejtik, tehát ilyenek vannak. Tehát vannak ilyen elnevezések. Tehát az energia fel- és leszállásának a zavara alatt ezt kell érteni. Vagy ezt is lehet érteni. És vannak a vegyes kórokok, ezek kívül is belül is támadhatnak, például a táplálkozással, élősködő, parazitál, például használunk ugye jó fokhagymát. Ugye mindig ránk szól a családom, hogy apa vagy Zoli, ne egyél már hagymát, mert neked még a bőrödön is ugye érződik. Hát az a dolga, hogy a bőröd is érződjön, és sok parazitát azokat vigyünk ki belőle. No persze, nyilván egy egyetemi előadáson, amikor ott oktatok, öltőt, nyakkendőbe fel kell öltenem, én mondtam ettől, hogy itt nem kell nyakkendőt kötnem, mert én ölök. Ott nyilván én sem veszek fokhagymát. Volt, hogy ettem, de aztán ilyen nagy úton el lett hirtelen. Tehát az nem működik. De például a girisztaüzű varándics, tetszenek rá emlékezni. Ugye egy növényke, tövéses iglice, és lehetne folytatni ezeket a sor. Csattanó maszra, nadragolya, farka, sabba. Ez mind-mind olyan növény. Igaz, hogy ma már azt mondják, hogy ezeket nem szabad és enyhén mérgező növényi kategóriák, mert persze, ha túladagoljuk, akkor lehetnek komoly következményei. Tehát ezeket kellene, de az élősködők egyre jobban ott vannak körülöttük. Vagy a kimerülés, vagy a járvány, vagy pszichoterapeutaként, ugye én is tanultam a pszichoterápiát, integratív pszichoterápiás társaságnál, onnan jön ez a transzgenerációs transmisszió minta. Öreg Karol azt mondta,
nyugodjunk békére, hogy heted ízziglen látom az apjának a gyerekén, hogy az apja milyen életet élt. Ő olyan képességekkel rendelkezett, aki őrizte ezeket a dolgokat. Tehát ezek pedig a vegyes kórokok, tehát hogy realitáson nézzük, akkor a vegyes kórokoknak vannak különböző rész. Órán termárium pedig hadd látom, hogy mennyire lépek meg az időt. Jó? Első, hogy a méregtelenítés. Mit, hogyan, miként tegyünk. Második, háziasszonyokon múlik reformkonyha, meg hát rajtunk is, amikor főzünk, bár én annyit nyilván nem főzök. A fitoterápia, a gyógynövényterápia, illóolajok, ugye szaponom, a külsőleg, belsőleg lehet ugye használni. Az elemek, tehát a tűz, víz, föld, levegő elem, tehát itt például az égi tűz, földi mása. A tűz, amin készítjük az ételt. De a szívünkben lévő lobogó tűz, a szerelem, vagy a szeretet, az is tűz. Az égi tűz, földi mása. A föld, aki olyan, hát ez az elem, ezt nem engedek, semmi. Ez egy földminőség. Vagy a csontozat, az izomzat is ide tartozik. Vagy a víz. Ugye hát a víz, ugye kell az égi áldás, de az is vizes, amikor ugye azt mondja, hogy ó, hogy segítsek már valami, ó, mondd már el, mi a problémád, mi a gondod, ó, én csak segíteni akarok. Ugye fiús anyukák mennek úgy, legalábbis hozzánk jött. Ó, én csak segíteni akarok. Nem tudom, hogy ismerősen. Ez is egy túlzott vízidőnként. Tehát a túlzott segítség átcsaphat egy túlzott vízminőségbe, és ez nem biztos, hogy ugye mindenkinek jó. Vagy a levegő, aki rengeteget beszél, csa-csa-csa. És nem tudjuk 5 perc múlva, hogy miről volt szó, csak amikor elmegy, és mit beszéltetek? Te nem tudod. De beszél. De sokat beszél. Nehezebben is sokat. Ugye fodrászok szokták ugye ezt elmondani. Nekem női fodrászom van, és annyit kértem, hogy vagy nagyon korán reggel megyek, vagy nagyon későn este. Akkor már kevesebben vannak. Mindent elmondanak ott a nők. Én engem nyírok egyik székbe, mellettem ugye a másik székbe. Lehet, hogy látja, hogy ott vagyok, de hogy miket megmond. Na, a következő a mozgás és önmasszázs, de azt mondta Betty, hogy majd végén egy picikét ilyen mozgást fogunk majd itt is gyakorolni. A pihenés, ugye van egy biológiai ritmus, ugye tudjuk azt, ma már a nyugati orvostudományban azt mondjuk kronofarmakológia. Magyarország ugye szívbetegek országának is lehet mondani, szív- és érrendszeri problémák, legalábbis Kis-Magyarországon az elsődleges halál. Nem tudom, hogy itt délvidéken, Vajdaságban ez hogy van. A szívnek van egy aktív működési ideje, ez ami megmaradt, ugye minden fő szervünknek van egy úgynevezett szervórának mondott aktív működési ideje. Ez azt mondjuk, hogy a szívnek 11 és 13 óra között van. No nem, amit az üzletemberek kitaláltak nyári időszámítás szerint, a téli időszámítás szerint. Tehát a téli időszámítás szerint 11 és 13, akkor a szív a legerősebb. Ha valamikor van a legerősebb, akkor kell, hogy legyen a leggyengébb is. 24 óra egy nap, illetve Fukushima óta már kevesebb 5 perccel. Azt mondjuk, hogy amikor a szív délben a legerősebb, akkor éjjel a leggyengébb. Ezért akinek szívbeteg van a családjában, a szívgyógyszereket, vagy galagonyateját, vagy fagyöngyöt, vagy fokhagymát, vagy Q10-et, vagy egyéb vitaminokat este ajánlott odaadni, hogy amikor a szív lemerül, kezd legyengülni, akkor próbálom egy picikét megfogni, visszahozni, hogy ne tudjon úgy annyira legyengülni. Tehát ez a szervóra vagy egyéb, hogy el lehet mondani mindennek. A tüdőnek az aktív működés ideje reggel 3 és 7 óra között, ezért van a legtöbb tüdőbetegnek, hogy akkor ugye aszmatikus problémái olyankor jöhetnek így elő ebből a szempontból. Tehát ez lenne a pihenésnek a rendszere. A másik az ősi módszerek, az egyetemes emberi tudás része, aztán ide tartozhatna a régi jelképek ismerete. Hogy mindennek megvan a helye. Ide tartozik, ami megmaradt Indiában, és Szelvemelyen, Jeszendián a 2 háború között idehozta Kis-Magyarországra a jógának a rendszerét. Ami nem indiai, az egyetemes emberi tudás része, csak nálunk ugye ez elveszett. Például, amit ott azt mondanák, hogy légzés gyakorlat pránájában, vagy meditáció,
Függetlenül attól, hogy jezsuita, keresztény, bencés, ferences, vagy milyen, ők is egy időbe kelnek az indiai szerzetesekkel, mert tudják, hogy akkor a legtisztább imádkozni, ők meditációnak hívják, vagy mantrázásnak hívják. Tehát az ősi módszereknek a tisztelete, vagy rendszere, így ebben a szempontból ide tartozik. Ide tartoznak a lelki gyakorlatok, hogy nagyapám rám koppintott, amikor én farkasélyesen rá akartam vetni magam az ebédre, fiam, előbb hálát adunk, aki nekünk ételt, italt adott, annak neves keze legyen áldott. És addig nem lehetett tenni. A végén pedig meg kellett köszönni az ételt, tehát ezek lelki gyakorlatok, hogy ugyanúgy, hogy addig nem megyek el aludni, amíg a lelkemből ki nem mondom azt, ami esetleg a nap folyamán haragdű, vagy egyéb összegyűlt. Személyiségfejlesztés. Ugye a személyiség vagy lelki fejlesztés, vagy lelki erőnek a fejlesztése, a tudásnak fejlesztése. Ugye a személyiség ez egy új szó viszonylag, ugye a jogi értelemben ugye a nyugat alkotta meg, tehát az egyéniség, vagy lelkiség, vagy szellemiséget, ugye ma úgy mondanak, hogy személyiség, hogy ki hogyan tud megnyilvánulni. Na most ezt is folyamatosan tudni kell, tanulni kell, fejleszteni kell, hogy ezek meglegyenek. A cél az, hogy ez az életerő, amit lehetne mondani egy ilyen skálán, ennek az életerőnek ugye valaki, vagy vegyük akár a tudást, hát fiam, neked eléggé gyűszűvel mérték a fejedben, ami van, mondták úgy, ahogy láttam kölyökként, hogy beszélgetnek, valaki meg zsákot kapott. A zsákban aztán tett valamit, apja adja. Hát valakinek ugye a révai lexikonok voltak kitéve, valakinek a polcra, valakinek a pálinkás sörgek vannak kitéve a polcra, tehát nyilván ez egyénileg változik, ugye ki mit hoz. Ez a sáv, ez valakinél szélesebb, valakinél keskenyebb. Az élet kezdetén kapunk egy életerőt, egy életenergiát. Apámtól, anyámtól. És mi is teszünk hozzá. Aztán ez valamikor kibillen. Túlvállalom magamat. Bírom én, fiatal vagyok, nem alszom. Dolgozok éjjel, nappal tanulok, este udvarolok. Ugye én ezt csináltam annak idején, ugye legény koromban. Hát egy picit kibillentem. De lehet, hogy csak fájt a fejem, vagy ennyi volt. Később, így 50-et taposván lassan, talán ezt nem tudom elérni, tehát lehet, hogy akkor már kibillenek jobban, és lehet, hogy úgy is maradok. Akkor azt tudom csinálni, hogy akkor egy picit, akkor kellenek valami külső hatások, gyógynövények, masszázsok, rakd már helyre a gerincemet. Eszek valamilyen vitaminnak mondott kiegészítőt, vagy egyebet. Vagy egyszerűen csak otthon maradok. Jó kis fokhagymás spiritussal érzem. Tehát ezt is lehetne mondani. Tehát a cél az, hogy ezt a sávot minél jobban kitoljuk, és ha minél jobban kitoljuk ezt a sávot, akkor az egészségben benne tudok maradni. Ha nem tudom kitolni, akkor bizony nem tudok erre rájönni. Na most itt kibontottam én annak idején, ha nem a technika ördöge nem csapott volna be, a technika démonja, akkor ebben részletesen belemennék, de nem megyek bele, hanem majd a Bettitől ezeket szépen meg lehet majd kapni a részletes leírásokat. Itt csak gondolatébresztőeket mondtam, hogy ma már ugye műételek vannak. Ez az igazi globalizáció. Bemegyek a kínai étterembe, műanyag kanállal, tajvani alapanyagból eszem a mit tudom én milyen ruhában ülve. Hazamegyek, otthon nézem, és mit tudom én a tajvani alapanyagú tévében nézem a mit tudom én milyen országba készült műsor és egyebek. Ezek a művilág műételei, hogy az élvezeti szerek, ezek ugye egy része ugye mindig vannak, hogy ez egy örök történet a hölgyek körében, hát nem tudom, Szentán nem így van, de Debrecenben mifelénk úgy van, hogy a fogyókúra az mindig egy örök történet így tavasszal közepén. És erre a hölgyek még áldoznak is, nem kevesen. Mindenki szeretné ilyenkor fogyni, a fürdőruha szezon, amikor kezd úgy megjelenni. Na most ezek az igazi műételek, aztán a vegyszerek, a gyorségtermi hálózatok, ivóvízszennyezés, tehát ezeket még tovább lehetne mondani, és a lelki mérgek is ide tartoznak, hogy még esti mese idejében nem bukkot néznek a gyerekek, meg Mézga Gézát, meg egyebeket, vagy nem tudom, mik voltak a kedvenc műsor, hanem mindenféle, miket szoktak lenni soha, tudom, hogy te nem nézed, de Eden Hotel.
meg ilyen, hát olyan 65-ös IQ-val lévő emberek bemennek valahova, és akkor mutatnak éjjel. Mi az? Éjjel-nappal Budapest. Igen, szörnyű. Igen, na ez az a lelki lényeg. És akkor az ember, lány, a gyereke azt mondja, hogy én nekem is olyan szép tetoválásom legyen, és nem kell tanulni, mert bekerülhetek a tévébe. Tehát ez a szörnyű. Az ősi táplálkozás, ugye a böjtöknek a rendszerét. Ugye gondolom, itt is tartják a böjtöt. Itt mindenütt tartjuk a böjtöt. Függetlenül, hogy keresztény valaki, mohamedán valaki, vagy hindu valaki, vagy buddhista valaki, a böjtöknek mindenütt szerep volt, van és lesz. Táplálkozási piramis. Mit, mikor, hogyan? Ugye az ősi magyar konyhában a hús hétvégeknek került az asztalra. Olyanok, hogy köles, olyanok, hogy pohánka, olyanok, hogy rózsakrumpli, meg egyebek. Ugye, de hát krumpli nem is volt. Hát ugye annak Amerikában hozták a kukoricával együtt bennünket. Ugye az akácfát, amit ki akartak ugye írtani az Európai Unióval, segély alá hozta be a futó humok megfékezésére. Hát vele együtt jött aztán a parrafű is, amire megint egy jó sok mindent lehet ugye költeni és mondani. A lényeg, hogy táplálkozási piramis, mit, mikor, hogyan. Részleteiben nem mondtam ki, jobban megyünk tovább. Gyógyhatású készítmények, fürdők, illóolajok, aromák, alatta oda van írva, hogy mi méhészkedünk, apiterápia, ugye méhészeti készítmények, méhméreg, propolis, mélypempő, lépesméz, méhkenyér, virágpor, lehetne folytatni a sor. Hát itt lelki értelemben virágterápia, ebben én most nem megyek ki az idő rövidsége, majd a Betty majd, ha úgy gondolja, beszél róla, de ez lehetne bárhol, akár a mi, vagy az önök tornácán is. Ugye a zsája, a levendula, a szurokfű, a citromfű, a tyúkúr és egyebek ugye ott vannak, és hát ebből lehet különböző leveket készíteni. És itt vannak ugye az elemek is, amikor melegvizes palack, vagy hideg melegvizes váltott lábfürdő, vagy agyagterápia. Itt vetítették a tenkes kapitányát annak idején? Igen. Ugye volt egy jelenet, hogy az iszappa, és akkor kenje be magát, jó Labanc uram. Hát nem azt mondta, hogy Labanc, de úgy hívták őket, azokat a lényegében a labancok, azok magyarok voltak, akik eladták a lelküket. Őket hívták ugye Labancnak, mint olyan. Tehát az osztrákokra. És ugye az agyagterápia, hát Kis-Magyarországon ez ma már ugye Hévízen van, Kolopón van, Sárváron van, és nem sem tudom, hogy hol van még, ahol az iszapfürdőket ellenőrzött körülmények között alkalmazzák. Ide tartoznak a neveskőgyógyászat, tehát például a lápis lazuli, a smaragd, a rubin, amit ugye használtak, ugye égköveket, amiket használtak, és hát ivókúrák, ugye vannak ezek a jó büdös vizek, amiket hát jól lehet bélfeltöltőítésre is használni. Vannak ugye a mozgások, itt lehetne folytatni a sor, hát vannak itt zentán ugye nagyon jó terapeuták, meg lesznek is, meg voltak is, tehát ő hozzájuk majd kell fordulni és megnézni, hogy mik azok a módszerek, terápiás rendszerek. Hoppá, visszamegyünk akkor. Na ez, annak idején fényképeztem még egy Smena 8M típusú fényképezőgépen, nem tudom, hogy lehetett itt kapni. Az volt az első fénykép. Bocsánat, nem, pajtás. Az volt nekem az első, ahogy bátyámtól megörököltem, utána a Smenát kaptam 10 éves koromban. Azzal lett fényképezve. Ugye ott hát egy csuporral csinálják a köpölyözést. Ma már vannak ilyen szép köpői forma tervezett poharok. Hát régen ugye ezek nem voltak még annak idején. Hát ezt bátyám is lehetne ott, csontkovácsolás történik éppen, vagy taposás, amikor a pici gyerek ugye jól tapos meg, biztos itt is volt ilyen. Ez a csontkovács, meg van is gondolom a része. Most aztán van itt, amit majd lehet, hogy meg is tapasztalatok a terapeuták, ami lehetne akár egy ilyen akkori Sziám területén, Sziám, amit ma Tájföldnek hívnak, sőt, ma már egy másik neve van, már nem teszem, hogy mi a neve. Tudják-e, hogy például Makó Hild díjas város? Tudják, mert közel van. De Hild díjas épületek nagyon sok van, bankokban is,
Mert a monarchia idején Ívül és Hild nagyon sokat voltak kint annak idején, és ott is építettek. Tehát ott is többet tudnak róluk, mint mi ők róluk. Tájföldön van ez a megmaradt masszázsnak az egyik kivonata ebből a szempontból. A pihenés, erről már beszéltem, hogy bioritmusnak megfelelő aktivitás, és itt vannak az őstudások. És odaírtam, hogy a jóga is oda lehetne. A jogát úgy lehet, ki az, aki nem ismer, nem hallott még a jogáról? Mindenki hallott ezek szerint. Azt jelenti, hogy a tudat erejével a fizikai testemet, a határaimat kinyitom. Tehát a tudatossággal figyelek a légzésemre, tudatomra és a mozgásokra is, tehát aktiválom ezeket a belső gyógyító energiákat. Meg kell említeni dr. Oláh Andor nevét. Dr. Oláh Andor Békés megyében volt gyűjtött háziorvos, és a 80-as években elkezdte rendszerezni, fűbe fába az orvosság. Ő az, akit ma Magyarországon a természetgyógyászatnak az egyik atyjának lehet tekinteni, mert ő rendszerezte ezt az ősi tudást. Lehet majd róla utána olvasni. És hát vannak ugye a lelki gyakorlatok, ebből a hang- és zeneterápiát meg fogjuk majd 6 órától tapasztalni. Itt is majd a Halina jóvoltából. Ez például ólomöntést jelent. Ugye az ólom, ugye mondják is, hogy az alkímisták ólomból aranyat készítenek. Mondja a nyugat. Tudták a régi tátosok és sámánok, hogy az ólom az mutálódhat, változhat. Tehát egy ösztön emberből egy tudatos embert hoznak létre, tehát a tudatosságát emelheti. Az ólom öntéssel különböző olyan kódokat, rezonanciákat tudtak megnézni és kiolvasni a hozzáértő, ami a betegség okozására lehetett következtetni. Ugyanúgy, mint a cigányságnál kávézatban ugye jósolnak, vagy babszemből. Nem tudom, találkoztak-e már ilyennel. Ez a másik gyógyítás, ugye a rostával, a rosta, ugye az eget és a földet jelképez. A világunkat, amiben mi be vagyunk zárva. A rostával, ugye minden sávban vannak a nagy rosták, és ott a kerek világnak a jelképe szempontjából, ugye attól függően, hogy a gabonát vagy a liszt milyen formát alakot vett föl, a hozzáértő tudott különböztetni arra, hogy éppen mi zajlott, vagy mi történt. Debrecen Egyetem Bölcsészkar tartott erről előadást. Le van írva, hogy az a leány, aki nehezen gyermekáldás késett nála, menjél ki leányom, erre és erre a dombtetőre. Teli holdkor menjél ki. A dombtetőn találsz ilyen kaptárkövet, laposkövet. Üljél rá, töltsél ott egy éjszakát. Meglátod, menjél haza, és követted, amit kell, következő alkalomra egy új élet dobog a szíved alatt. Ugye ez a leírás. Persze, hát mert a szomszéd faluból a legény elment az éjjel meglátottam. Mondják a rosszak. De nem. A hold megszívja a nagy víztömegeket. Ugye a női szervezet is egy érzékeny szervezet, olyankor jóval érzékenyebb. Amikor odaülünk a dombra, csúcsfeszültség jelenik meg, ez meg már fizika, és akkor ott aktiválunk. Ez a női hormonrendszer egy olyan hatással van, hogy a mély nyálkahártyának a befogadó képességét aktiválja. És ha van mag, a legény, a férje, vagy vőlegénye, de inkább a legénye, férje ura, akkor az ő magja termékeny talajra hullhat. Amit ugye lehet igazoltak már a kvantumfizika eszközeivel. De ezek van nagyon sok ilyen népi gyógyító technika és népi orvoslási technika. Aztán van itt a terapeuták között, aki ezzel foglalkozik. De szinte mindenki tanult már ezekből, a reflexológiából. Ez egy másik módszer. A kézen, lábon, szemben, fülben, skalpon, nyelvben, ajkon
kézháton, lábháton, ugyanúgy megvannak ezek a reflexzónák és szervi kivetülések. Ezeket a szervi kivetüléseket meg lehet tanulni, és lehet befolyásolni pozitív vagy negatív irányú eszközökkel is. Debrecenből úgy jöttem el, hogy egy szál pólóból, szandálba. Úgy megáztam, úgy megfáztam, hogy lehet, hogy most kezd kijönni. Bízunk benne, viszont itt fogom hagyni, és jó kedvélyen megyek haza. Tegnap ez a jó eső, ma reggel, hogy kimegyek egy pólóba pakolni. Na, hát Debrecenből ott hagytam mindent. Ez, ugye beszélünk arról, hogy lelki értelemben. Ez egy új ábra. Ez a jungi értelmű ábra. Azt mondja, hogy egy embernek van egy tudata, meg van egy tudatalattia. Van egy realitása, az élet realitása. A realitás az, például ugye elgondolnak valamit a bársony székes urak, aztán elindul csatornákon lefelé, és ami ide ér, az a realitás. Az ötlet, az meg ott marad a bársony székben. A kettő között valami elvész. Ezt mondták is régen. Van egy ösztönél, amikor elborul az ember agya, mert a realitással szembesül, akkor kijön belőle valami. Kinek habitusának és vérmérsékletének megfelelően. Hogy aztán így meg úgy, most nem idézem jól nagyapámat, amikor a csikó elszaladt, pedig be kellett volna, hogy fogja, hogy ő milyen ízes szólással emlegette a csikónak az édesanyját. De lehetne idézni, de most nem teszem. Ezt az egészet ugye kijött, ugye szép tanyárjuk volt, nagymamám, figyelj már, itt vannak az unokák. Ő volt a fölötteség. Mert akkor a hatására, jó van, hát csak a csikót szídom, az unokákat nem szeretem az unokákat. Pont annak idején. Tehát nagyanyám itt fölöttes énként nyilvánult meg, mert hatott nagyapám ösztönvilágára. És nagyapámnak az ízes tájszólásával lévő csikó emlegetését átváltozta. De biztosan hasonlóképpen történik ez zentán is, amikor az embereknek az agya elborul, és akkor szídnak szép ízes zentai szólással valakiket, vagy esetleg másokat. És akkor, amikor úgy visszagondol, akkor elnézést, vagy bocsánatot is kérhetünk ezáltal. Ez az ábra meg azt jelenti, ami ma zajlik a világban. Ugye az zajlik, hogy látunk valamit a televízióban, médiában. Kódolnak valamit. Ezt érzékeljük az agykérgen keresztül, ezt viszont be lehet csapni, mint az előbb a legelején mutattam, hogy a vizuális ingereket ugye be lehet csapni. Ugyanúgy a hang, ízlelés és egyéb ingereket is be lehet csapni. Ha ez engem nagyon megvisel, az érzelmi központainkra hat. Vagy tetszik, vagy nem tetszik. Tehát mindent kódolunk. Szép a virág, nem szép a virág. Szép ez a ruha, nem szép ez a ruha. Ugye kötünk hozzá valamilyen érzelmet. Ennek hatására, az érzelmeink hatására vegetatív a testünkben valahol megjelenik valami. Az én első kémia tanárom Oroszország az orosz hadsereg által itt hagyott asszonyka volt. Mivel a szüleim olyan egyszerű emberek voltak, nem pártitkár gyerekei és egyebek, ha 5 volt az én osztályomban, emiatt engem ugye nagyon ilyen, utáltam a kémiát. Megcserélték a tanárnénit, jött egy másik, egy kedves angos. Majdnem olyan volt, mint üveges professzor. Emlékeznek rá is? Igen. Megszerettem a kémiát. Vegyipariban már mentem utána tovább tanulni. Tehát ennyit lehet az érzelmekkel variálni. Amit utáltam kémiát, a végén mégis vegyipariban mentem. Tehát ezek az érzelmi központok. De ha én ezt nem tudtam volna feldolgozni, és azt mondtam, hogy a kémiát utálom, pedig lehet, hogy csak a tanárnéni, hát nem kerülhetük egymást, ebből lett volna a pszichoszomatikus betegség. Mert ha meghallom, hogy kémia, akkor már mindenem úgy összement volna, allergiás lettem volna a kémiára vagy egyébre. Tehát a pszichoszomatikus betegségek lelki eredetű, testi betegségnek a rendszere, hogy az kötődik hozzá valamilyen érzelmi központhoz, az érzelmi központból kódolódik, de nem tudatos, tehát nem hozom föl a fölötteségnek a szintjére,
nem értelmezem, beragadok azon a területen, azon a szinten, és ebből lesz egy, hát úgy mondták, hogy ilyen úri huncutságú betegség, hisztéria. Olyan hölgyekre szokták ezt mondani, aki jó módjában nem tudja, hogy mit csináljon. Mindenütt megvan, ez sem volt az jó, az sem volt az jó. Mindig csak a másasszonya vagy másfélje volt a jó, tehát ilyenek vannak. Tehát a neurotikus betegségek, a különböző depressziós betegségek, segebek, ezek a pszichoszomatikus betegségnek az előszobáját ugye lehet mondani, amikor még nincsenek fizikális tünetek, például aszma, bélproblémák, pikkelyssöbör és társaik, ezek pszichoszomatikus betegségek. De az én, akinél tanultam, a dr. Dagmar Béla és a Magdi Emőke, hogy Vikár András azt mondják, hogy a daganatos betegségek mögött is valamilyen lelki konfliktus, fel nem oldott lelki konfliktus van és áll. Tehát igazán egy ilyen súlyosnak mondott, mumusnak mondott betegséget, anélkül, hogy a fejbe nem tennénk rendet, nem lehet. Mondják ő, és én is azt mondom, és ez, hogy már a nyugat is régóta foglalkozik vele, az 1950-es évek óta szokták mondani, hogy ennyiféle magas vérnyomás, artritis, ízleti gyulladások, cukorbetegségek, fekélyes betegségek, bélgyulladásokat és egyebeket már az 50-es években már igazoltak, hogy mi lehet. Ezt az ábrát én majd itt vagyok a Bettinél, és akkor majd szépen lehet rajta mazsolázgatni, és el lehet rajta menni. És a cél az, hogy a érzékelésem, tehát ha ezt az ábrát ugye megint ide kivesszük ezt, és betesszük ide, ennek a területre, találjuk meg önmagunknak a centrumát, hogy éppen én hol vagyok. Aztán próbálok, észreveszem, legalábbis a fiam mondja, hogy időnként úgy beszélek vele, mint ahogy nagyapám beszél ő vele, vagyis én velem beszélt az apám. Tehát az én árnyékom valamilyen szinten megjelenik. De mindannyiunkban ez ott van kódoltan. Most ezt vagy felismerjük, vagy nem ismerjük fel valamilyen szinten. Ez az úgynevezett árnyék személyiségünk, és valaha még mélyebb résbe belemegyünk, ugye a tudattalan alá lemeltünk a archetipikus képek állapotába, vagy ős képek állapotába, amikor ugye azt mondjuk, hogy úgy érzem magam, mint a húsba lennék kötve. Úgy érzem magam, mintha mocsárba járnék. Ilyen szép nyelvi kifejező eszközzel azt mondjuk, hogy nem találjuk, hogy merre menjek. Nem tudom, hogy mi a következő helyes lépés. Nem tudom, hogy mi a következő helyes döntés. Valamennyien, vagy lehet, hogy van közöttünk olyan, aki már nem, de tévejgők vagyunk, és itt a tévejgéseink folyamán kell majd megtalálnunk a helyes válaszokat és a helyes utat, ami nem könnyű. Mert lehet, hogy megtaláljuk, aztán rájövünk, hogy valami más is van még mögötte. Tehát elértünk a fizikális állapotról, elértünk a lelki vagy szellemi terápiának a rendszerébe, és ezt a képet ugye 84-ben Gyökösi Bandi bácsi, ugye pásztorálpszichológus volt, egy lelkész volt, ő alapján van ez a kép ide téve, hogy valamilyen szinten vissza kell találnunk. Ő ugye nem írhatta másképpen, ugye határtalannak írta, vagy Istennek írta, tehát hogy az Istent kell önmagunkban megtalálni. Tehát a lélek templomát ápolnunk kell különböző módszerekkel, fizikai síkon. De érzelmileg is kell, hogy ezt ápoljuk, lelki síkon. És mindennek koronájaként egy tudás, ami biztos, össze kell kötnöm a földi valóságot a szellemi minőséggel. Én leszek a létre, vagy már lehet, hogy vagyok a létre, vagy vagyunk a létre. Tehát ide kell eljutnunk, és akkor elérhetjük azt, hogy a betegség elérte a célját, az egyén változtat az életén, megtanulta a leckét. Ugye tegnap itt a riporter kérdezett, hogy mi a betegség? Hát kinek mi a betegség? Van, aki úgy születik, hogy a Jóisten kevesebben adott neki, de attól ő még élhet egy boldog életet. Valaki úgy születik, hogy mindene megvan. Burokba született, csak születni volt nekik nehéz. Mégis boldogtalannak érzi magát. Ki a beteg? Mit hívunk betegségnek? Hogy ez egy nagyon szubjektív, egy nagyon egyéni megítélés kérdése.
igazán, abszolút olyan egészséges emberrel én még nem találkoztam. Csak nem jól kivizsgált beteggel találkoztunk, mondjuk az egészségügyben. Tehát betegség, egészség. Ezek olyan fogalmak, hogy ezek kódoltan mindannyiunkban ott vannak. Nem mondom meg a választ. Tessenek gondolkodni rajta. Gondolkodjatok rajta. Hogy mit nevezünk igazán betegségnek, mit nevezünk igazán egészségnek. Hogyan lehet ezeket megtanulni és elérni? Hát itt éppen magyarázok egy képzésen, ahol a Vintusz vagy köpölyözés mutatjuk. Nem kell drága, formatervezett köpőpoharakat alkalmazni. Befőttes üvegek vannak rajta, ami előttem egybefőtt volt benne, a másikban gyöngyhagyma volt, a harmadikban savanyú uborka. Hát csak edény legyen. Mert nagyanyáimnak sem volt külön köpölyöző készlet. Bár a Betty látta, én örököltem nagyanyámtól, ő az ő dédnagyanyjától és így tovább olyan köpőkészletet, amit még a vásárhelyi, Marosvásárhelyi üvegöntőmester készített. Tehát nekem az megvan, vigyázok is rá. Itt például testgyertyát mutatok be. Ilyen képzéseket, tanfolyamokat, ugye tessék átadni. Itt Zentán is vannak olyan idős bölcs emberek, akik még ismerik ezeket a régi tudásokat. Gyűjtsük össze, írjuk le, rendszerezzük. Szervezetek képzéseket, tanfolyamokat. Azt mondta pedig ez az első. 6. életmód. 6. életmód, akkor mi az első? Hogy alternatív gyógyászat. Alternatív, akkor valami csak az első. De akkor legyen sok ilyen utána. Hívjatok meg embereket. Akár engem, akár itt a közelből bárkit. Keressetek, kutassatok. És akkor ezt meg lehet tartani, ez bárhol lehetne ez az előadás. Itt például gyakoroljuk, hogy a pontok, a test pontjai hol vannak. Itt vannak, a silackiterapeuták próbálják ki őket, hogy a testen vannak energiakapuk. És oda vannak írva, hogy melyik pont milyen szervnek felel meg. Ez a hát, ez meg a has területe. És amíg gyakorlásképpen, addig szépen berajzolgatjuk egymáson. Képzések között, akár van rá igény. Terikei nagyon jó szervező, mindennek szervezem terikei, igaz? Úgy van. Itt például csinálunk olyan közösségi gyakorlatot. Régen a közösségeknek a legnagyobb büntetése volt, hogy kitagadták egyik vagy másik ember. Hazátlan meg, mondjuk ma ezt sokan ugye nem is élik, ezt a területet. Tehát a család ugye, hogy nem áll vele szóba, mint olyan. Itt éppen egy ilyen gyakorlatot csinálunk, hogy ki van, benne van a körbe, esetleg a kör közepén van-e, vagy nincs benne a körbe, és kívül van. Mert talán az a legnagyobb betegség okozó tényező, amikor valaki a közösségi szálai úgy magára marad, elhagyatottá válik, egyedül lesz, mint Ábel a rengetegben. Tehát ezeket lehet így mondani. Bár Ábel megtalálta és egészséges maradt a rengetegben. Itt pedig különböző hívó képekkel dolgozunk, amikor itt már kimondottan lelki terápiát végzünk, és lelki gyakorlatokat csinálunk így ebből a szempontból. Tehát lehet még folytatni a sor, itt éppen fülakupunktúra, amit van ilyen terapeuta? Akkor itt is majd ki lehet próbálni. Hát itt elrettentő példaként fényképezőgépekkel járok. Ezt egy metróba fényképeztem le, oda mentem ismeretlen egy fiatal emberhez, figyelj már, én még ilyet nem láttam, nézz rám. Hát ez döbbenet. Nem tudja, hogy miről van szó. Hadd fényképezzenek már le. A füledet mondom. Ez egy magyar fiatal embernek a füle. Ugye ilyen bővítődtebb bele. A kis ujjam átfért rajta. Ez egy másik példa. Ez egy extrém példa. Hogy ilyenek is vannak, nem mondok rá kommentárt. Annyira, hogy már kiszakadt a fülcimpája. Azért van, hogy berattapasszal. Ilyenek is vannak. Ugye van egy betegség, amit nem lehet meggyógyítani, gondolom a leendő vagy jelen lévő terapeuták is egyet értenek vele, hülyeség ellen nincs más. Hát sajnos. No. Végére értünk, alig 10 percet vagy 15 percet csúsztam, igyekeztem rövidre fogni. Azt szeretném üzenni, hogy a hiányos, az kikerekedik, a hiányos tudás. A görbe út kiegyenesedik. Az üres megtelik, az üres tudás, adunk neki helyet. Az elvénhet újjá alakul, tehát hogy ki milyen idős, az a szívétől függ.
A kevés az megsokasul, de a sok megzavarhat, ezért a bölcs az egy egészet óvja. Mert így lesz az egészség. A Vörös Sándor fordításában van ez az idézet, amit ő hozott és eredetiben olvasott annak idején. Ezzel az idézettel vezetem fel ezeket a gondolati képeket, és hát én Zentánnál találtam, kevés ideje vagyok itt, tegnap érkeztem, de már találtam barátokat, és hát ezekkel az idézetekkel búcsúznék, ehhez képzeljék hozzá, hogy szép zene szól, ami most nem szól, mert a technika nem engedi. Szép fülbemászó, érzelmeket megérintő, és ezek az idézetek mindenkiben beégnek, és hát ne tervezzük el, hogy pontban 10 órakor kezdjük, mert véletlenül a technikát nem lehet összeilleszteni, eltalált bennünket a véletlen, pedig én is mindig igyekszek időbe kezdeni, igaz, Betty? Órakor mindig kezdtem, itt nem kezdtem. És hát kívánom mindannyiunknak, hogy hagyjunk időt a pihenésre, ne hajtsuk magunkat túl, bár időnként én is ezt veszem. És a legjobb dolgok akkor történnek, amikor nem is várjuk őket. Hát ezt kell ugye megélni mindannyiunknak, hoppá. És ezt a lelki csöndet kellene megtapasztalnunk. A lelkünk rezdülése szóljon hozzánk, és most a szép zene képzeljék el, hogy szól mindenkihez, amit ide választottam. És hát amikor arról beszélnek, hogy szeressük egymást emberek, hát akkor valamerre egy irányba haladunk. Én onnan, ti innen, aki jött, mindenki onnan, egy irányba tekint, hogy őrizzük meg ezt a kincset. Őrizzük meg a hagyományokat, ki tudása és tehetsége szerint. Ezt kívánom. Ezért kívánom, hogy legyen mindig levegő, tűz és víz és az ős elemek, és amit atyáink, anyáink ránk hagytak örökül. Tudjuk ezt megélőzni az unokáinknak. Köszönöm szépen!